Jó estét, sziasztok! Ha jól emlékszem, az iskolában úgy tanítják, hogy sokan, hogy Vitéz Mihály, aki háromszorosan handicapes volt, alacsony, himlőhelyes arcú és racsolós, világéletében a cipője mellett járt, és ennek kapcsán kénytelen volt alkalmi versekből kipótolni az időnk gyenge megélhetését. Így is halt meg, bár nyakán volt a tüdővész, de egy januári napon valami nagyságos asszony temetésén elmondta az IPEG megfizetett flapanciát, nagyon csúnyan megfázott, lehet, hogy ez jót tett neki, lehet, hogy rontább lett volna, hogy a tüdővész viszi el. Bocsánat már. Nyugodtan. Amiként Vitéz, aki kortárs lévén a maga nyelvét is megújította, már annyira, hogy sajátos elveket görgetett, bár mévet dolgában nem volt sem egy Marci, sem egy Péter, akiknek atyalilag remélek akkora, ám bár nem lilla művet, mint amikor hát ez a bolybék gyermeke a református Rómában, meg Csúgon, Spessburgban összehozott, ihatta volna pozsonytot is, de abban nincsen el, akinek még akkora szentsét sem mért a sors, hogy legalább vagyás, azaz újpacsos képpen ne riassza a rátekintőket. Röviden, amiként Vitéz, kutal vette velem, ne vitáz, feltájórákat hevertem a Wikiplégyán, hogy rátanuljak a Mihályra. Nem részletezem, csak most posztmodernnek. A hatalmas szerelemnek megemésztő tüzebánt, te lehetsz így jasebemnek, gyönyörű apó rozmarink. Szólnak szerinte majdnem, de csak azért, mert a kis tulipánban sehol egy el. Bebe is akartam terelni a vakert. Ja, hogy amiként Vitéz, írta a borzalmas zsenitől mindegyeket, hogy fussa lőjébe, csibukva, meg ősébe, tűzlevalóval, és mínusz 199 éve már csak egy bőhava volt hátra, annyi sem jutott néki, mint a Franstatti suhancnak. Szóval akként bohócolok itten én, hogy fussa tekerős dohányra, szikvizes lőrére, hát ha nem csinálok ricsajt. Mert mára már mindegy a textus, le is van szarva az üzenet, bár bebuktuk ezt a partit, a leleteink még aggasztóan biztatók, a nyugdíj meg még stadionnyira tőlünk, hát amiként mindig vagy 45 éve írunk, irkálunk, irdokolunk keresztelőre, készfogóra, céges bulira, eskembeskembre, temetésre, szülinapcsira, kinevezésre, szarpénzért, mint halál.